hetes 8. osztály. Mivel rólatok van szó, de csak ezért, elvállaltam, hogy búcsúzul, mondok néhány szót. Őszintén szólva, nem igazán tudtam, hogy álljak neki. Hogy is tudnám szavakba foglalni mindazt, amit az elmúlt évek során közösen átéltünk. Úgy döntöttem, megpróbálom a lehetetlen, és felidézem azokat a pillanatokat, amelyek számomra a legkedvesebbek voltak. Kívülről nézve biztos sokan furcsálták, amikor a születekben néha, nagyon gyakran, nagyon állandóan veletek loptam. Az nem azért történt így, mert unatkoztunk, vagy puszta véletlenségből összefutottunk, hanem mert nektek is, és nekem is szükségem volt ezekre a lopott percekre. Még az osztálytermetekben sem féltem bemenni, ha szükség volt rá. Általában a szeretet egyértelmű jelének, a puszit, az ölelést, vagy a kedves szavakat tartjátok, de én azonban egész másképp fejezem ki azt, hogy csiplek benneteket. Vagyis szó szerint csiplek benneteket. Egy-két oldalba bökés szurkálás, piszkálódás jót tett a kicsi lelkemnek, és tudom, hogy nektek is. Még akkor is, ezt most tagadjátok. Biztos vagyok benne, illetve remélem, hogy emiatt sosem haragudtatok rám, és talán ez volt a mi barátságunk alapja és megszilárdítója. Lehet, hogy tőlem elvárható lenne, hogy a csapatos focizásokat is megemlítsem, de igazából nem ebben találtam meg veletek a közös hangot. Napunk jó hangulatát a bolondozások és a viccelődések határozták meg. Olyan normákat sajátítottunk el, mint például a férfiak közt a készfogás. Ennek mindig megvolt a módja, és megadtuk a maga rituáliát. Volt olyan is, akivel ha csak egymásra néztünk, már énekeltük is. Tüske menta. Már most összeszorul a szívem arra a gondolatra, hogy jövőre mihez kezdtek nélkülem. Nem beszélve arról, hogy én mihez kezdtek nélkületek. Biztos vagyok benne, hogy a középiskola sok új barátot hoz számotokra, és kívánom, hogy mindegyik legalább olyan jó fej legyen, mint én, mindegyiknek legalább olyan jó humora legyen, mint nekem, és mindegyik legalább olyan szerény legyen, mint én. Komolyra fordítva a szót, ne felejtsetek el, mert én mindig emlékezni fogok rátok.